Ez itt a Bakovy Art Gallery Mesélj a képről című podcastje. Vendégeimmel minden alkalommal a galéria egy általuk választott alkotásáról beszélgetünk. Ha érdekel, hogy bennük milyen gondolatokat váltottak ki ezek a festmények, tarts velünk! Hétköznapi emberektől hétköznapi embereknek, természetesen és közérthetően. Az említett alkotásokat ti is megtekinthetitek a Bakovy Art Gallery honlapján, vagy a lenti linkre kattintva. Sziasztok! A mai epizódban egy nagyon érdekfeszítő témát fogunk boncolgatni. Megvizsgáljuk a lakberendezés és a festészet kapcsolatát több szempontból is. Beszélgető társam Katona Antónia lakberendező, az Anto Home Design alapítója és tulajdonosa. Szia Antó! Szeretettel köszöntelek a műsorban, és nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a felkérésem. Szia Viki! Én köszönöm a felkérést, és üdvözlöm az összes hallgatót. Mióta foglalkozol lakberendezéssel, és milyen típusú ingatlanokat szoktál így elvállalni? Hát az én lakberendezési életutam az gyerekkoromtól kezdődik. Édesanyám is ezzel foglalkozott az ingatlan közvetítés mellett, és úgy nőttem föl, hogy tulajdonképpen egyik lakásból a másikba költöztünk, és mindig felújítottuk őket, úgyhogy ez ilyen örök szerelem maradt, és azóta is az. Alapvetően bármilyen ingatlant elvállalok, nagy részt lakóingatlanokat csináltam eddig, családi házakat, lakásokat, legyen az felújítás, vagy teljes körű kivitelezés, attól függ, hogy éppen miről szólt a projekt. Volt olyan, aki csak egy kis átrendezést kért, ugye, mint homestaging néven, amit ismerünk, bár ez egy kicsit másképp van a fejekben, mint ahogy a valóságban működik. Nem csak az ingatlan eladási értékét növeli egy homestaging, hanem azt is jelentheti akár, hogy te meguntad a 10 éve ugyanabban a környezetben lévő létedet, és akkor ezt egy kicsit átalakítani szükséges, és akkor én ebben nagyon szívesen tudok segíteni. Most például egy ilyen projekten dolgozom. Milyen trendeket látsz most így a lakberendezésben? Hát ez egy nagyon... Van egy pár, mert igen. Én is találkozom vele, csak hogy így, igen, mint lakberendező szemszögből. Én úgy gondolom, hogy most elkezdtünk egy kicsit, hogyha megnézzük a milánói lakberendezési trendet, ami elindítja ugye minden évben a kiállítás, tulajdonképpen elkezdtünk egy kicsit visszanyúlni az időbe, és egy kicsit a letisztultabb formavilághoz, illetve ezek a régebbi ilyen bolyhosabb, buklis anyagok irányába elmenni, és a fa az, ami dominál továbbra is. Én úgy gondolom, hogy ez most egy kicsit jobb út, mint ami korábban volt, ez a nagyon-nagyon letisztult, minden szürke, minden fekete-fehér típusú stílus. Egyébként a skandináv stílus az szerintem mindig is egy időtálló dolog marad. Én nagyon szeretek egyébként fával dolgozni, mert én úgy gondolom, hogy az abszolút életet visz a lakások életébe, vagy interiőrjébe, és nagyon szeretem egyébként a földszíneket is. Viszont úgy gondolom, hogy mindenkinek megvan egy saját színvilága, amit ugye harmóniába tud kerülni, és nagyon fontos, hogy ez alapján rendezünk be egy interiőrt, egy lakást. Pont ez lett volna amúgy a következő kérdésem, amit már félig meg is válaszoltál, hogy szerinted vannak-e olyan trendek, amelyek úgymond időtállóbbak, igen, mint ugye a rengeteg ilyen új hullámos kezdeményezés, de akkor ezek szerint ez a skandináv az régebb óta tart. Igen, én úgy gondolom egyébként, hogy az egy élhető trend. Mert hogy nyilván lehet itt különböző dolgokkal variálni, bútorformákkal, ugye nagyon sok új bútorforma tervezés van, alacsonyabb kanapék, magasabb kanapék, szélesebbek, mit tudom én, de hogy én azt gondolom, hogy a skandináv stílus az abszolút a mindennapi funkcionalitást veszi figyelembe, és letisztult. És akkor ebbe bármit bele lehet helyezni. Ebből el lehet menni egy eklektikus irányba, el lehet menni egy klasszikusabb irányba, de hogy mondjuk vannak olyan alapdarabok, amik funkcionalitásában és kényelmében is megfelelőek tudnak lenni.
Következő kérdésem, hogy a te tapasztalatod alapján milyen gyakori hibákkal találkozol, amiket mondjuk az emberek elkövetnek, amikor ők saját maguk szeretnék az otthonukat így berendezni? Én azt látom, hogy egyébként általánosságban az a probléma merül fel, hogy nem látják át az egész teljes teret. Én szeretem, hogyha egy ház vagy egy lakás az egységes. Tehát, hogyha mondjuk végigviszek egy színt, akkor az mindenhol megjelenik. De az embereknek a nagy része az inkább érzelemből vásárol. Megtetszett ez a, nem tudom, párna, az a váza, tudom én, a zöld szék, de hogy nem biztos, hogy beleillik abba a környezetbe, ahova ő ezt vásárolta. És akkor hát sokszor ugye találkozom azzal, hogyha mondjuk ilyen átalakításról van szó, vagy felújításról, vagy éppen megunt dolgoknak a ugye újra tervezéséről, hogy egy kicsit olyan kaotikus állapotok uralkodnak, mert hogy olyan bútorok vannak elhelyezve, ami éppen nem odaillő, vagy sem méretében, sem stílusában, de mondjuk valamiért tetszett, vagy megmaradt valahonnan. Illetve a másik, amit mondjuk az emberek nem mernek, és én erre buzdítok mindenkit, hogy merjenek színeket berakni. Mert hogy... végre valaki. Igen, én azt gondolom, hogy a színekkel megtöltjük élettel az adott teret. Tehát, hogy nemrég volt nálam egy ilyen színtanácsadó hölgy, és ugye kitaláltuk, hogy akkor, vagy megbeszéltük, hogy én milyen szín típusba tartozom, és egyébként abszolút visszatükrözi a házam, tulajdonképpen az én típusomat. És egyébként én ezt szívesen ajánlanám másnak is, mert ez egy tök jó dolog, hogy ha te képben vagy azzal, hogy neked egyébként mi áll jól, és mi az, ami nem tudom, a bőrszínedhez vagy akármihez illik, az otthonodban is ugyanúgy tökéletes lesz, mert akkor leszel harmóniában önmagaddal, meg a házaddal. Hát ez szívemből szóltál, de amúgy pont most megint megválaszoltál egy kérdést. Bocsánat, nem akarok előre szaladni. Mert hogy ugye, tehát így rávezettem volna, hogy mennyire tartod fontosnak a színek tudatos használatát. Igen, de akkor nagyon ugye, fontos. Nagyon fontos, mert nagyon sokan ugye trendeket követnek, hogy nem tudom, ha átmegy hozzájuk valaki, akkor azt mondja, hogy fú, látom, hogy te is a legújabb, nem tudom. A márványminta. Lámpát, vagy igen. A márványmintát, vagy akármit rak. Egyébként nincs, nálam is van, de hogy alapvetően egyébként én nem vagyok ez a márványos típus, de én azt gondolom, hogy tud egy kis elegáns dolgot belevinni egy-két felületbe, de mondjuk nem raknék, nem tudom, fürdőszobába, vagy magamnak. De másnak persze, hogyha éppen nyilván az ő stílusa. Ügyfél, persze. ahogy óhajtja. Igen, az ügyfelekkel nem egyszerű, mert nyilván mindenkinek megvan a saját stílusa, meg véleménye, és nehéz átvinni olyan dolgokat. Én mindig el szoktam mondani, hogy nekem mi a meglátásom, mi illene ide-oda. Nyilván szeretnék az ügyfélnek, az ízlésvilágának, vagy a tetszésének megfelelni, és akkor úgy kialakítani mindent, hogy ő jól érezze magát benne. De mindig arra buzdítok, hogy azért tényleg vigyünk bele színeket, mert hogy tehát hazamész egy szürke, fehér, tök jó, meg steril, meg tisztának tűnik, meg mit tudom én, de hogy most őszintén, tehát hogy az... Unalmas. Igen, unalmas. Egy idő után unalmas lesz. És akkor, hogyha... És a hangulatodra is ráviszi a bélyeget, mert egy idő után már te is egy kicsit olyan fásultnak fogod érezni. Igen, magad. Én azt gondolom, hogy ez nem egy élhető... Vagy meg legyenek növények. Nagyon sokan nem raknak be növényeket. Én borzalmasan rossz növénynevelő vagyok. Tényleg. Mert hogy elfelejtem őket meglocsolni. Az az utolsó, ami eszembe jut, de hogy látod, hogy egyébként tök jól élnek, mert jó helyen vannak, egyébként szeretik, és persze nem annyira vízigényes növények, hogy most nem tudom, baj, hogyha elfelejtem meglocsolni őket. Szóval igen, tehát hogy a lényeg az, hogy igen, színek kellenek mindig, valamilyen szín. Ha nem is, nem tudom, sokféle, de hogy legyen egy-két szín, ami úgy végigvezethető egy interiőrön. Egy díszpárnával, egy vázával, egy nem tudom, zsebkendőtartóval, akármivel, ami kiegészítőként ugye megjelenik, hogyha valaki mondjuk nagyon letisztultat szeretne. Igen. Ezeket lehet cserélni. Megunod, kicseréled másik színre. Tehát,
Tehát, hogy ez egy teljesen opcionális, és szerintem jól funkcionáló dolog tud lenni. Ahogy én mindig is így nagyra becsülöm és tisztelem így a lakberendezőket, hogy tényleg az egész teret belátjátok, tehát amikor így le van amortizálva egy helyiség, beléptek, és szerintem nektek már így legalább 10 variáció a fejetekben van, hogy mit lehet belőle kihozni, milyen színekkel, mit hova tenni. Tehát én például erre tudom, én erre nem biztos, hogy képes lennék. És hogy itt jön a következő kérdésem ehhez, hogy te így hogyan találod meg az egyensúlyt így a praktikum meg az esztétikum között? Egy projekt általában úgy szokott indulni, ugye, hogyha leülünk az ügyféllel, hogy átbeszéljük, hogy tulajdonképpen ők hogy élnek. Hány ember van az adott családban, otthonról dolgoznak, nem otthonról dolgoznak, mekkora terek kellenek, mire van szükség, ugye otthon, mit tudom én, mekkora étkezőasztalra, fürdőszobára és a többi. Most nyilván ez, hogyha van egy kész valami, amit mondjuk át kell alakítani, vagy fel kell újítani, akkor ugye ott általában adottak, de lehet falakat mozgatni, vagy variálni. Igen, tehát hogy én olyan vagyok, hogy bemegyek valahova, és akkor ha full fehér falak, vagy levert falak is vannak, én már el tudom képzelni. Nyilván ezek után, hogy ott megbeszéltük, meg színeket, meg egyébként én szoktam kérni, hogy küldjenek át, nyilván mindenki böngészi a Pinterestet, küldjenek át képeket, mi az, ami tetszik nekik, stílusban, színekben, akármi, és akkor én ez alapján próbálok összerakni nekik egy összképet tulajdonképpen, ugye látványtervekkel, hogyha kérik, vagy akár csak rajzokkal, hogy átlássák, mert a legtöbb ember ugye nem ennyire vizuális típus, hogy el tudja képzelni, hogy akkor most azon a falon nem tudom, mi lesz, ide kerül a kanapé, milyen kanapé, mit tudom én, mi fér el, tudod, hogy nézzen ki egy étkező. Egyébként funkcionalitásában én azt gondolom, hogy miután ugye megbeszéltük ezeket a dolgokat, most egy konyhánál is nagyon fontos az, hogy mekkora tered van, miket használsz, mennyit főzöl, és a többi, és akkor az alapján ugye lehet kialakítani egy konyhának a belső elrendezését, mert most az, hogy mekkora a fal, vagy az mondjuk egy adott dolog, és akkor abban kell építkezni, de hogy a belső tereket lehet úgy variálni, hogy az abszolút funkcionális legyen, hogy te honnan húzol ki egy fiókot, éppen mit veszel elő, az a sütő alatt, vagy a főzőlapnál van, vagy közel legyen a mosogató, tehát hogy nagyon sok ilyen összetevő van, ugye, amit figyelembe kell venni lakberendezőként, hogy egy élhető és funkcionális teret kapjál. Ez így teljesen jó. Tehát számomra ez nagyon még mindig döbbenet, hogy tényleg ezt így hogy látjátok át, mert én festőként nekem az van, hogy ha van egy adott fal, ami már kész van, hogy akkor oda milyen színek passzolnának, milyen típusú kép, mi az, ami ugye harmonizál az ügyfélnek az elképzelésével, tehát hogy az már konkrétan egy kész falra fog felkerülni, míg nálatok ugye teljesen a csupa szinte betonból indultok, vagy a betontól. Igen, így van. De tehát hogyha mondjuk ugye már megvan, hogy milyen színvilággal megyünk tovább, akkor én már bele tudom rakni akár a te festményedet oda, hogy akkor az most oda fog passzolni, azt is, hogy milyen stílusban. Hogy az egy absztrakt lesz, vagy egy figuratív kép, az már, igen, az a stílustól függ. Igen, meg igazából. Az ügyféltől függ, hogy ő ugye mit szeretne esetleg a falban. Igen, de hogy én nem feltétlenül, van, ahova nem illik egyik vagy a másik. Tehát, hogy én ott biztos lebeszélném, vagy rábeszélném ugye az ügyfelet az adott kép megtalálására. Igen. Na, hogy ha már így rákanyarodtunk a festészet irányára, hogy neked mi a véleményed arról, hogy egy festmény lehet-e esetleg a tér főszereplője, vagy inkább csak kiegészítő elemként szoktál rá gondolni? Szerintem lehet főszereplő. Én úgy gondolom, hogy minden lakásnak vagy háznak van egy olyan központi tere, általában egy nappali, ugye, vagy egy étkező, ahol mindenki összegyűlik, vagy ahol a vendégeket tudod várni, és én azt gondolom, hogy ha ott van egy ütős kép, akkor az abszolút tud központi szereplő lenni, és el tudja vinni egyébként a fókuszt minden másról, attól függetlenül, hogy mondjuk ezek harmóniában mozognak együtt, és szerintem kell is ilyen, mert az ad egy pluszt. Tehát, hogy nekem a kiegészítők, festmények, azok nagyon fontosak. Én azt gondolom, hogy enélkül olyan üres minden fal.
felület. A színek, ugye a színek visszaköszönnek. Igen, nem csak a színek miatt, de hogy igen, tehát hogy üres egy fal, hogyha nincs rajta valami. Én nagyon szeretem ugye a dekorfalakat is. Tökre föl tudja dobni az adott teret. És egyébként még tapétára is lehet tök jó képet rárakni, mert hogy lehet játszani a különböző motivumokkal, meg színekkel, meg keretekkel, meg így van, meg egyebekkel igen. még jobban kiemelni. Igen, abszolút. Azért voltam erre kíváncsi, mert nyilván én is böngészem Pinterestet, meg a lakberendezési trendeket, meg hogy most mik vannak, és sokszor azt látom, hogy igen, vannak esetleg festmények a falon, de lehet látni, hogy az csak dekor jelleg, mert kvázi így színvilágba passzol, harmónia van, de hogy így beleolvad kvázi igen, ezek a közegbe, vagy ami semmi nincs. És hogy szerintem ezzel meg pont a festmény értékét veszik el, mint olyan, mert hogy így eldugják azt az értéket. Hogy neked, te ezt így hogy látod, mint lakberendező? Hát igen, én azt gondolom, hogy nagyon sokan veszik a olcsó nyomatokat, és hogy sokkal inkább van értéke annak, hogyha egy valós festőnek a festményeit vásárolják meg és teszik ki. Meg hát ugye nagyon sok festő, kortárs festő vállal olyat, hogy tényleg az egyedi interiőrnek megfelelőt készítsen el, méretben, színben, stílusban, bármiről is legyen szó. Úgyhogy én abszolút azt gondolom, hogy ennek sokkal nagyobb értéke van, és sokkal jobb lenne, hogyha a kultúránk is ebbe az irányba menne el, és nem pedig az olcsó nyomatok irányába, igen. Ami amúgy csak megjegyzem, 2-3 év után ugye általában kifakul, hát és igen, akkor... ezek nem egy időtálló darabok, és persze akkor úgy jó ötletnek tűnik, meg lehet, hogy illik oda, ahova szeretnénk tenni, de hosszú távon nem egy megtérülő befektetés. Érdekes, hogy ezt mondtad, mert nekem is az szúr szemet, hogy mostanában nem hosszú távra gondolkodnak az emberek. Úgyhogy lehet, hogy ebbe is így benne van, pedig amúgy egy saját lakás, vagy tehát egy saját élettérnek igen, én azt gondolom, kialakítása az nem egy rövid távú cél. Nem, szerintem. én azt gondolom, hogy igen, sokan a lakberendezésnél is ugye, amikor összerakunk egy ajánlott bútorlistát, és mi egymást, és akkor ledöbbennek, hogy úristen. És egyébként én azt mondom, hogy én nem dolgozom feltétlenül drága termékekkel, vagy nem az a cél, hogy most nem tudom, milliós tételeket adogassak el, hogy még több pénz kerüljön a zsebembe. Én mindenkinek tényleg egy élhető teret szeretnék kialakítani, nyilván úgy, ahogy a pénztárcája engedi. Tehát, hogy én nagyon sokszor csinálom azt, hogy megbeszéljük a büdzsét, és akkor abba próbálom beletenni, de hogy ettől függetlenül nem vennék egy, gyerekszobába abszolút ajánlottak az IKEA-s bútorok, mert x idő után úgyis megunjuk, lecseréljük. Hát megkinövik, igen. Tehát, hogy ez teljesen jó, de alapvetően azokban a terekben, amiket használunk, érdemes befektetni minőségibb bútorokba, ugye, mert értékálló, stílusában sem fog kimenni a divatból 10 év múlva se egyébként feltétlenül, mert azért az ilyen jellegű bútorgyártók, ők azért ezt figyelembe veszik, hogy mi az, ami funkcionálisan is, meg ugye az anyagok választékában is nagyon nagy a paletta, hogy ez megfelelő legyen hosszú távon, és hogy persze az elején ez ugyanígy, mint egy festménynél, hogy lehet, hogy nem annyira olcsó, de biztos vagyok benne, hogy 10 év múlva is ugyanolyan szeretettel lehet ránézni, és azt mondani, hogy még mindig ide illik, és egyébként tökre szeretem, mert nem tudom, már mennyi élmény kapcsolódik hozzá, hogy az ott volt a nappaliban, amikor karácsony volt, és együtt voltunk, vagy amikor bulisztunk egy nagyot. Hát meg igazából ugye az adott emberről, aki ugye ott lakik, arról is mesél az a kép. Így van, persze, ez egyértelmű. Úgyhogy én abszolút inkább ebbe az irányba mennék el, és erre ösztönözném az embereket. Nagyon köszönöm szépen, hogy ilyen oldalról is hallok ilyen véleményeket. Na, a mai alkalommal ugye a Nyárutó című festményt hoztuk el a kedves hallgatóknak. A lenti linkre kattintva meg tudjátok nézni magát az alkotást, de most el is mesélem, hogy mit ábrázol. Ez a festmény egy ilyen nyárutói, erdei részt jelenít meg,
nem valóságábrázolás eszközeivel, hanem kicsit ilyen absztrahált formában, ilyen éles, szögletes formák és ugye a színek segítségével kell életre. És a kép közepén hosszú, vékony, sötétbarna fatörzsek nyúlnak fölfelé, tehát a kép közepén is, meg ugye a szélén is, amelyek között ugye átszűrődik így a napfény. A kép felső részén nyilván az ég kékjén kívül ugye a sárgák, narancsok, aranylósárgák adják a kialombozatot, és rajtuk átragyognak ugye a lemenő napnak a sugarai. A talajon pedig ilyen zöld és barnás árnyalatú síkok váltakoznak, amik a fű és az erdei ösvény érzetét keltik. Hát számomra ez a kép amúgy tele van energiával. Abszolút. És akkor olyan, mintha egy pillanatra úgy megállna az ember az erdőben, ugye nyár utolsó délutánján, és akkor egyszerre érezni benne a fényt, a melegséget, meg hogy a közelgő őszt. Ezzel kapcsolatban a kérdésem, hogy amikor te megláttad ezt a képet, akkor milyen érzéseket váltott ki belőled? Akár magánemberként, akár mint lakberendező, ha most már így jó, erről beszélgetünk. Én azért választottam egyébként ezt a képet, mert hogy nagyon szeretem az erdőt, az erdei sétákat, és abszolút egyébként, amit elmondtál róla, hogy ugye most már lassan ez a nyárutó van, tényleg ugye beköszöntött most már szeptember, de hogy még azért érezzük a nyári napsugarak melegét, de már látjuk azért, hogy elkezdtek hullani a levélkék, elkezdtek sárgulni, és igen, tehát hogy én azt látom, amikor elnézek erre a képre, hogy ahogy beszűrődik a nap, mint hogyha úgy éreznéd a sugarakat az arcodon, és hogy feltölt mindenféle energiával az erdő, meg a nap, és én egyébként nagyon szeretem a színeit, abszolút közel állnak hozzám. Lakberendezőként, hogyha visszatértünk a skandináv. Igen, mondjuk a stílusban. Igen, de hogy én abszolút például ennek a képnek a színvilágát is egy élhető térnek tartom. Tehát, hogy a barnák, a zöldek, a sárgák, a narancs, tényleg ezek kombináció, és egyébként mennyire érdekes, ugye, hogy a meleg színek mellett van benne egy hideg szín, a kék, de hogy a kék egyébként nagyon sok mindennel passzol, és ugye kell ez a harmónia, egyensúly mindenben. Így van, igen. És hogyha mondjuk elképzelünk egy interiőrt, ami mondjuk legyen az, hogy fehér falak vannak, bézs kiegészítőkkel, de mondjuk egy ilyen csodálatosan zöld kanapéval, rajta egy-két díszpárna, akár ugye a sárga narancs színeivel, egy-két, nem tudom, aranykiegészítő, egy kék váza, csak hogy bevigyük ugye amit úgy gondolnánk úgy hirtelen, hogy nem is illik oda, de hogy mégis harmonikussá teszi az egész teret. Mert egyébként én azt gondolom, hogy mindig kellenek ilyen szintű, nem tudom, ellentétek, kontrasztok, mert... A komplementer színek, ugye a festészetben is erősítik egymást. Így van, mert hogy kell a kiegészítő. Kicsit átbillenti az ember agyát, tök más érzéseket hoz ki belőle, és igen, erre szükség van az életünkben, hogy ne ugyanabban legyünk mindig, hanem igen. egy kicsit valami kibillentsen. Ha ezt a festményt mondjuk egy interiőrbe kellene beillesztened, akkor milyen típusú térben érvényesülne szerinted a leginkább? Én el tudom képzelni egyébként egy előszobában is, vagy egy előtérben, nem is előszobának mondanám, mert ugye az előszobára, ha gondolunk, akkor a legtöbb ember arra gondol, hogy ledobálja a cipőjét, meg felakasztja a kis kabátkáját, de hogy nem feltétlenül ilyenre, hanem mondjuk megérkezel akár egy előszobába, és akkor utána van egy kis, nem tudom, falfelületed, ahol mondjuk van egy konzolasztal, és akkor például afölé tök jól el tudnám képzelni, mert úgy megérkezel, és nem tudom, próbálod lerúgni magadról mindazt, ami ért úgy a lakáson kívül napközben, igen, majd belépsz, mondjuk lerakod arra az asztalkára a kulcsodat, és akkor nem tudom, ránézel a képre, és azt érzed, hogy hú, igen, most akkor hazaérkeztél, és most már akkor nyugi van,
és persze tudjuk, mindenkinek vannak otthoni teendői is, de hogy mindig szerintem jó úgy megérkezni egy helységbe, vagy egy interiőrbe, vagy egy otthonban nyilván, hogy az melegséggel töltsön el, és azzal az érzéssel, hogy jó hazaérkezni. Ezért is jó az, hogyha tényleg egységes minden otthon. Igen. És te hogy látod, amúgy ilyen természetet idéző alkotások segítenek abban, hogy harmonikusabb otthonunk legyen? Szerintem igen, alapvetően én azt gondolom, hogy mint ahogy szerintem szükség van ugye növényekre is egy házban, úgy abszolút ilyen szinten igen. Tehát, hogy mondjuk nyilván mindannyian mások vagyunk, persze. Én nem feltétlenül raknék ki egy olajfestményt egy erdőről, nagymamámnál van, de egyébként ő ezeket tökre szereti és éli, ahogy a Hargitának a, nem tudom, dombjai, a madár ijesztőkkel, meg a fák. Tényleg egyébként szép festmények, tehát hogy nem arról van szó, hogy nem. Nálam én nem tudnám elképzelni, de abszolút otthonossá tud tenni, és igen, tud ilyen melegséget adni egy természetbeli kép az otthonnak. És a modernitás jön, és igen. Az absztrahált formában. Igen, és én azt gondolom, hogy ilyen stílusban, tehát hogy most, hogyha laikusként ránézel erre, akkor hát most mondhatod, hogy lehet, hogy ez egy erdő, de hogy nem feltétlenül ezt látod, ugye, hanem a színeket látod benne, meg a formákat látod benne. És szerintem ez így sokkal ízlésesebb, sokkal jobb kiegészítője. Jobban előhozza az érzéseket. Igen. Ha ezt a képet nézzük inspirációként, akkor milyen anyagokat vagy textúrákat társítanál hozzá, mondjuk a lakás berendezésében? Én nagyon szeretem, ugye beszéltem zöld kanapéról, én nagyon szeretem az ilyen, mint amin most is ülünk. Igen, ez egy gyönyörű kék kanapé. Igen, tehát hogy én nagyon szeretem az ilyen plüssös anyagokat, mert hogy amikor ráülsz, akkor olyan melegséget ad. Régebben divat volt, hogy bőr ülőgarnitúrák legyenek otthon. Az télen meleg, nem tudom, hideg volt, meleg volt, nyáron meleg, igen, beleizzadsz, tehát hogy minden baj, kirepedezed, kisüppet, nem tudom, tehát nyilván most már nincsenek ezek a kategóriák, vagy más jellegűek, hogyha bőr kanapéről is beszélünk. Mindegy, visszatérve a képre, én abszolút egyébként olyan a képhez illően abszolút meleg hatású kiegészítőket raknék, mint anyagában, mint nem tudom, stílusában. Például nekem van, én mindig szoktam variálni itt a kanapémon a díszpárnákat, szezonálisan. Most még nem cseréltem le, de hogy vannak ilyen kicsit őszi világot viszek így a nappalimba, tudom én, narancsárga kiegészítőkkel szoktam feldobni, és egyébként pont az jutott eszembe, hogy van nekem olyan díszpárnám, ami kicsit olyan mintája van az anyagnak, egyébként ilyen plüssös anyag, mint hogyha krokodilbőr lenne, és rojtos a széle. És hogy ez egy ilyen kis bohókás darab, de hogy az egy ilyen tök jó pofa kiegészítő, szerintem egyébként tök jól passzolna egy zöld kanapéhoz is. Eredetileg egyébként én ebben az új házban zöld kiegészítőket szerettem volna. Igen, de hogy végül ez a fal, ez kék lett, így lett minden ebbe a kék irányba elvive. Egyébként nem baj, mert alapvetően ugye, ahogy beszéltem korábban a színtípusokról, nekem ez az egyik az, ami gyerekkoromban is a kék volt a kedvenc színem. Mert hogy ez egy ilyen megnyugvást ad, meg melegséget nekem. Nekem is a kék a kedvenc színe. Már lehet, hogy vízöntőként is, meg szinkronúszó múltamra is. Tehát a víz az eléggé nagy szerepet játszik az életemben. Úgyhogy én abszolút, tehát hogy narancsot, sárgát, igen, a zöld, tehát hogy ezek a meleg hatású anyagok, amit el tudunk képzelni, legyen az bolyhos, plüssös, simogatós, akár sejem egyébként. Ősz. Igen. Mindenki oda van érte. Igen, és egyébként ugye a napfény melegét, azt abszolút vissza lehet hozni egyébként aranykiegészítőkkel, mint hogy itt is látsz, ugye, én nagyon szeretem, ahogy besüt itt a reggeli nap, és akkor megcsillan mindenen, és így azt érzed, hogy melegséggel tölti el az egész teret. Igen. És ugye akkor
ha már itt tartunk, akkor ugye a festészet is nagyon jól kiegészíti a lakberendezést, mert ugye hatással vannak egymásra. Igen. A tárgyak. Így van. És ugye életre keltik együtt a tereket. Egy jól megválasztott kép nem csupán dekorációként szolgálhat, hanem ugye lelket is adhat ugye az otthonnak, és ugye tükrözheti, ugye erről már beszéltünk, ugye a benne élőknek a személyiségét. Így van, igen. Tehát akkor már, amikor belépünk, van egy elképzelésünk, hogy milyen is, igen. Milyen emberek élnek itt, igen. Én abszolút azt gondolom, hogy ezek a festmények tényleg életet adnak egy otthonnak, és tényleg, ahogy beszéltem ugye, hogy mondjuk egy előszobai, vagy egy ilyen belépő résznél, egy konzolasztalnál, egyébként egy nappaliban is nagyon fontosnak tartom azt, hogy legyen egy olyan központi pont, amit ugye minden nap látunk, és hogy az olyan legyen, ami akárcsak, hogyha ledőlsz a kanapéra, és nem tudom, nézed a festményt, legyen mondjuk ez a festmény, amit ugye most kiválasztottunk, hogy tényleg úgy el tudja képzelni, az egy kicsit tök jó lenne mindenkinek, hogyha lelassulna és megállna. Amúgy a festmények erre nagyon alkalmasak. Igen, és hogyha nem is mindenki meditál, vagy spiri ennyire, de hogy én nagyon fontosnak tartanám azt, hogy tényleg mindenki kicsit lelassuljon, megérkezzen, kicsit átértékeljen mondjuk az adott napot, és akkor ha nézel egy ilyen képet, akkor tényleg el tudod képzelni, hogy te most ott vagy az erdőben, és a nap melegesüti az arcodat, ahogy beszűrődik a fák lombjai közt, és sétálsz, és megölelsz egy fát, vagy csak megsimogatod a leveleket. Szóval már most téged is elvitt egy másik világba. Tehát én abszolút, mivel hogy vizuális típus vagyok alapból, én abszolút tudok így ezzel azonosulni, és ebben élni. Szóval a sablonosság helyett válasszunk egy kis művészi inspirációt a lakóterünkben. Ami közel áll hozzánk, lehet az bármi. Így van. Zárásként még egy utolsó kérdésem lenne. Ha valaki most kezdene neki az otthona felújításának, akkor mi lenne az az egyetlen egy jó tanács, amit adnál neki? Légy bátor, és merj önazonos lenni, mert nagyon sokan tényleg a trendek felé hajlanak, és nem önmaguknak akarnak otthont csinálni, hanem inkább másnak akarják mutogatni, hogy éppen miük van. De én azt gondolom, hogy akkor élhető egy otthon, hogyha abban mi jól érezzük magunkat. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál és megosztottad velünk a gondolataidat és a meglátásaidat. Kedves hallgatók, Antónia munkásságáról még többet az antohomedesign.hu weboldalon találhattok. Úgyhogy köszönöm, hogy most is velünk tartottatok, és találkozunk a következő adásban. Sziasztok! Sziasztok!